Hello! Ma a digitális marketingben a vizuális tartalmak alapjaiban merülünk el. A vizuális tartalom létfontosságú eszköz a figyelem felkeltéséhez, üzenetek gyors átadásához és az elköteleződés növeléséhez a digitális platformokon. Nézzük, hogyan működik és miért ilyen erőteljes. A gyors tempójú, információ áradattal teli digitális világban a vizuális tartalom kiemelkedik. Kihasználja az agyunk képességét, hogy képeket gyorsabban dolgozzon fel, mint a szöveget. Így a kommunikáció hatékonyabbá válik. A vállalkozások vizuális tartalmakat használnak a termékek kiemelésére, koncepciók illusztrálására, történetek elmesélésére és érzelmek kiváltására, mélyebb kapcsolatot teremtve a közönséggel. Kezdjünk egy példával. Képzeld el, hogy görgetsz a közösségi média hírfolyamodon. Mi ragadja meg a figyelmedet? Gyakran a vizuálisan feltűnő posztok, élénk képek, lebilincselő videók és kreatív infografikák. Ez a vizuális tartalom ereje. Például egy érdekes infografika képes egyszerűsíteni bonyolult információkat, így azok egy pillantás alatt érthetővé válnak. Egy jól megtervezett videó elmesélheti egy márka történetét, emberi arcot adhat a cégnek, és bizalmat építhet a nézőkben. A közösségi média platformok fokozzák a vizuális tartalmak elérhetőségét és hatását, magasabb elköteleződési arányokat eredményezve az egyszerű, szöveges tartalmakhoz képest. A vizuális tartalom nem csak esztétikáról szól. Ez egy erőteljes kommunikációs eszköz. Képzeld el egy cég új termékének piacra dobását. Egy magas minőségű termékfotó kiemelheti annak jellemzőit, míg egy bemutató videó megmutathatja működés közben, válaszolva a lehetséges vásárlók kérdéseire, míg azok feltevése előtt. Ezen felül a vizuális tartalom hozzájárul az SEO erőfeszítésekhez is, növelve a weboldalakon eltöltött időt és javítja a megoszthatóságot, ami növeli a keresőmotorokban való láthatóságot. A magas minőségű vizuális tartalom létrehozásának és kihasználásának alapjainak elsajátítása elengedhetetlen azok számára, akik szeretnének kiemelkedni és hatékonyan közvetíteni üzenetüket a digitális térben. A vizuális tartalom nem csak megragadja a figyelmet, érzelmi kapcsolatokat is kialakít a közönséggel, befolyásolja a fogyasztói viselkedést és építi a márkahűséget. A konzisztens vizuális márkaépítés az összes digitális csatornán erősíti a márkaképet, hozzájárulva az azonosításhoz és a bizalom kialakításához. Az emberi agy sokkal gyorsabban dolgozza fel a vizuális információkat, mint a szöveget. Ezért a vizuális tartalom kritikus eszköz a vállalkozások számára, hogy hatékonyan közvetítsék összetett üzeneteiket. Biztosítja, hogy a közönség könnyen megértse és megjegyezze az előadott információkat. Gondolj bele! Mikor olvastál utoljára egy hosszú cikket, és mikor néztél utoljára egy videót, vagy tekintettél meg egy infografikát? Melyikre emlékszel élénkebben? Valószínűleg a vizuális tartalmakra. Ez azért van, mert az agyunk jobban rögzíti a vizuális információkat. A vizuális tartalom különböző formákban jelenik meg. Mindegyik egyedi módon képes figyelmet felkelteni és elkötelezni a közönséget. Nézzük meg a digitális marketingben használt 10 vizuális tartalomtípust. Képek és fotók. Magas minőségű, lenyűgöző képek alapvető fontosságúak. Használhatók weboldalakon, közösségi média platformokon, blogokon és online hirdetésekben, hogy felkeltse a figyelmet és közvetítse az érzelmeket. Videók. A videók rövid klippektől kezdve a hosszabb magyarázó videókig, visszajelzésekig vagy termékdemókig terjednek.
Egy jól elkészített videó bemutathatja, hogyan működik egy termék, megoszthatja a vásárlói tapasztalatokat, vagy egyszerűen és meggyőzően elmagyarázhat bonyolult ötleteket. Infografikák. Adatokat, szöveget és grafikát kombinálva, az infografikák könnyen érthető és vizuálisan vonzó módon mutatják be az információkat. Animációk és gifek. Szórakoztató, vonzó elemet adnak a digitális tartalmakhoz. Felkeltik a figyelmet, egyszerűsített módon magyarázzák a folyamatokat, vagy humort visznek a marketing üzenetekbe. Illusztrációk és grafikai tervezések. Segítenek a márkáknak kitűnni egyedi vizuális tartalommal, amely tükrözi azok személyiségét és üzenetét. Egyedi illusztrációk képesek a márkakép személyiségét közvetíteni és marketing anyagokat megkülönböztetőbbé tenni. Mémek. Népszerű vizuális tartalomformák a közösségi médián, ismertek humoruk és megoszthatóságuk miatt. Hatékony módon képesek kapcsolatba lépni a fiatalabb közönséggel, feltéve, hogy azok illeszkednek a márka hanghoz és a közönség preferenciáihoz. Például egy fiatalokat célzó ruházati márka mémeket használhat, amelyek rezonálnak a jelenlegi trendekkel és humorokkal. Prezentációk használhatók vizuális tartalmakként, különösen olyan platformokon, mint a LinkedIn vagy webináriumokon belül. Lehetővé teszik a vállalkozások számára, hogy megosszák tudásukat, bemutassák szakértelmüket, és struktúrált formában közvetítsék az információkat. Például egy üzleti tanácsadó prezentációt használhat, hogy megossza az értékesítése során szerzett betekintéseit. 360 fokos képek és virtuális valóság, tehát VR. Egyedi és interaktív élményt nyújtanak a felhasználóknak, lehetővé téve számukra, hogy részletesen felfedezzenek egy színt vagy terméket. Ezek különösen hatékonyak ingatlan, turizmus és termék bemutatásában. Egy 360 fokos kép jobb érzékeltetést adhat a potenciális vásárlóknak arról, hogy egy helyszín vagy termék valójában milyen. Interaktív tartalmak. Például kvízek, szavazások és kattintható infografikák megkövetelik a felhasználók részvételét. Ez a tartalomtípus lehetővé teszi, hogy a termékről vagy szolgáltatásról való tanulás szórakoztató és emlékezetesebb legyen. Felhasználó által generált tartalmak, rövidítve UGC vagy UGC. Ide tartoznak a felhasználók által készített képek, videók és vélemények, amelyek nagy hatással lehetnek. Az UGC megosztása a platformjaidon építhet bizalmat és hitelességet. Például egy fitness márka bemutathatja a felhasználó által generált edzési videókat és véleményeket közösség és hitelesség kialakítása érdekében. Minden vizuális tartalomtípusnak megvannak az előnyei és legjobb felhasználási esetei. Fontos, hogy a marketingesek válasszák ki a megfelelő vizuális típust az üzenetük, közönségük és marketing céljaik megfelelő meghatározása érdekében. Mélyebben is be kell mennünk abba, hogyan készítsünk hatékony vizuális tartalmakat. Első lépésként ismerd meg a közönségedet. Kritikus fontosságú tudni, hogy kinek készítesz tartalmat. Különböző demográfiai csoportok különböző típusú vizuális tartalmakra reagálnak. Például a fiatalabb közönség rövid, vonzó videókat és mémeket kedvelhet, míg a szakemberek jobban reagálhatnak az infografikákra és részletes prezentációkra. A következő lépés a minőségre összpontosítás. A magas minőségű vizuális tartalmak valószínű, hogy felkeltik a figyelmet és megosztásra kerülnek. Ez azt jelenti, hogy érdemes befektetni jó dizájnba, nagy felbontású képekbe és szakmai videógyártásba szükség esetén. A konzisztencia kulcsfontosságú. Győződj meg róla, hogy a vizuális tartalmad összhangban van a márkád általános kinézetével és hangulatával.
Ide tartozik ugyanazoknak a színvilágoknak, betűtípusoknak és stílusoknak a használata az összes vizuális elemen. A konzisztencia segít erős márkaképet építeni és felismerhetőbbé tenni a tartalmaidat. A történetmesélés egy erőteljes eszköz a vizuális tartalmakban. Az emberek természetesen vonzódnak a történetekhez, és a vizuális eszközökkel történő történetmesélés nagyon hatékony lehet. A történetmesélés képes érzelmi kapcsolatot létrehozni a közönséggel. Ne felejtsd el optimalizálni a vizuális tartalmakat különböző platformokhoz. Különböző közösségi média platformok különböző követelményeket támasztanak a kép és videóméretekkel szemben. Győződj meg róla, hogy a vizuális tartalmaid optimalizáltak az adott platformokra, hogy biztosítsd, hogy a legjobban nézzenek ki és jól teljesítsenek. Mérj és elemezd a vizuális tartalmak teljesítményét. Használj analitikai eszközöket a következők nyomon követéséhez. Elkötelezettségi arányok, megosztások és konverziók. Ezek az adatok értékes bepillantást nyújthatnak abba, hogy mi működik és mi nem. Lehetővé téve a stratégia finomítását és a jövőbeli tartalmak javítását. Összegzésül, a vizuális tartalom erőteljes eszköz a digitális marketingben. Növeli az elkötelezettséget, egyszerűsíti az üzenetátadást és javítja az általános márkaképet. A vizuális tartalmak stratégiai integrálásával a kampányokban képes vagy arra, hogy megragadja és megtartsa a közönség érdeklődését. Maradj velünk további tippekért és trükkökért a digitális marketing stratégiáid feljavításához. Láthatunk legközelebb!